Hello, üdvözöllek itt a Mádi Matek YouTube csatornáján. Hogyha ezt a videót nézed, akkor jó eséllyel a középszintű matek érettségire készülhetsz. Hogyha ez így van, akkor fogadj el tőlem néhány készülési tippet. Hogyha azért nézed ezt a videót, hogy felmérje jelenlegi tudásodat, akkor érdemes a feladatok elhangzása után megállítanod a videót, és először próbáld meg te magadnak megoldani, utána indítsd el a videót, és nézd meg, hogy jól oldottad meg. Ha viszont tanulni szeretnél, akkor folyamatában érdemes nézned, viszont én javaslom neked, hogy készíts közben jegyzeteket, ugyanis én hiszek abban, hogy ha valamit leírunk, az valahogy jobban rögzül, mint hogyha csak halljuk. Jó felkészülést kívánok neked, és sok sikert! Nézzük is a legelső feladatot. Adottak a következő halmazok. A halmaz 1, 2, 3, 4, 5, B halmaz 1, 3, 5, 7 és 9. Elemei felsorolásával adja meg az A metszet B és az A különbség vagy A-B halmazokat. A segítség, akár készíthetünk egy halmazábrát is kezdetnek. Ugye van egy A halmazunk, van egy B halmazunk, és ugye látszik rögtön, hogy vannak olyan számok, amik mindkét halmaznak a részei, tehát érdemes, sőt nem érdemes, úgy kell felvenni mindenképpen, hogy a két halmaznak legyen közös része is. És először mindig a közös résszel a metszettel indítunk. Na nézzük. Menjünk végig az A halmaz elemein, ugye az 1, az látható, hogy az A-ban is, meg a B-ben is benne van, tehát ő lesz a metszetnek az egyik tagja. A 2 az csak az A halmazban van, a B-ben nincs, tehát az A halmaznak a külső részébe fog menni. A 3 az benne van az A-ban is, meg a B-ben is, tehát ő megint csak a metszetbe megy. A 4 az csak az A halmazban található, az az A-nak a külső részéhez fog menni. Az 5 az az A-ban is, meg a B-ben is benne van, tehát az megy a metszetbe. A halmazt kivégeztük, megyünk a B-hez, ugye az 1, 3, 5 már elhelyezésre került, a 7 és a 9 nem, ugye a 7-et, illetve a 9-et nem találjuk meg az A halmazban, úgyhogy őt a B halmaznak a külső részébe pakoljuk, ők csak a B halmazban találhatóak meg. Ellenőrzésképpen azért érdemes leszámolni a tagokat, hogy biztosan egyeznek el. Ugye 1, 3, 5, 2, 4, tehát 5 tagja volt az A-nak, valóban így van, és 5 tagja volt a B-nek, 1, 3, 5, 7, 9, megvan. És hát ezért, hogy a halmazábrát elkészítettük, mert tulajdonképpen választ is adtunk egyébként a kérdésekre, innen már csak kiolvasni kell. Ugye az A metszet B az azt jelenti, hogy azokat az elemeket keressük, amik mind a két halmazban benne vannak, tehát az A-ban is, meg a B-ben is. Az A metszet B az ez a középső rész lesz. Ennek az elemei az 1, a 3, illetve az 5-ös. Egy ilyen kapcsoló zárójelbe pontos veszővel elválasztva felsoroljuk őket. 1, 3 és 5. A különbség B. Az azt jelenti, hogy az A halmazba beletartoznak, de a B-be viszont nem. Vagy úgy is mondhatjuk, hogy csak az A halmazba tartoznak bele. Az az A halmaznak a külső részét jelenti, tehát ezt, amit itt zölddel, hát nem olyan túl szépen, de besatíroztam. Ez a 2-es, illetve a 4-es. 2 pontot szereztünk is. Na de, menjünk tovább a következőre. Adja meg a 12 és a 20 legkisebb közös többszörösét. Ne nézzük. A legkisebb közös többszöröshöz, illetve a legnagyobb közös osztóhoz mindig prémtényezős felbontással közelítünk, és utána gondoljuk át, hogy hogyan is lehet meghatározni, amit keresünk. Na nézzük először akkor a 12-nek a prémtényezős felbontását. Felírjuk a 12-t, húzunk egy vonalat,
És elkezdjük keresni ugye azokat a prim számokat, amik a lehető legkisebbek, de viszont osztható velük a 12. A 12, mivel páros szám, ezek 2-vel mindenképp osztható, és ha leosztjuk 2-vel, akkor 6 marad. Azt ide leírjuk. A 6 szintén páros szám, 2-vel osztható, 3 marad. A 3 viszont már 2-vel nem osztható, de viszont 3-mal. Igen, ugye a 3 is egy prímszám. És 3-at elosztjuk 3-mal, akkor 1 az eredmény. És ugye egészen addig folytatjuk, amíg 1 nem marad a végére. És ez alapján fölírhatjuk, hogy a 12-nek a prímtényezős felbontása az úgy néz ki, hogy 2×2×3, vagy hatvány alakban egy kicsit jobban néz ki, ugye a 2×2 az 2 a másodikon, szorozva 3-mal. Ugyanezt megcsináljuk a 20-szal is. Páros szám révén 2-vel osztható, 10-et kapunk eredményül. 10 is páros, 2-vel oszthatjuk, 10-ben a 2 az 5, 5 nem páros, tehát 2-vel nem osztható, ugye a következő prímszám az a 3, 3-mal se osztható, az 5 viszont maga egy prímszám, úgyhogy 5-tel viszont tudjuk osztani. És akkor 5-ben az 5 az 1. És el is jutottunk az 1-hez, megkaptuk a 20-nak is a prímtényezős fölbontását. 20 egyenlő 2×2×5, vagy egy kicsit szebben, 2 a másodikon szor 5. A legkisebb közös többszöröst, vagy LKKT röviden, ezt mindig úgy kapjuk meg, hogy megkeressük az összes prímet, tehát nem csak a közöseket, hanem ami mind a kettőben akár külön-külön is megtalálható, és a legkisebb hatványon vesszük őket, hiszen a legkisebb közös többszöröst keressük. Ugye 2 a négyzeten, ilyenkor, amikor azonosak. Teljesen mindegy, melyiket használjuk, ugye 2 a négyzeten. Szor 3, ugye a 3 az csak az egyikben van benne, ott a fogszámot nem kell nézni, így 5 szintén csak az egyikben. És akkor ezt szépen ki is számoljuk. Ugye 2 a másodikon az 4, szer 3 az 12, ször 5 az 60. Aránylag könnyen le is ellenőrizhetjük, ugye 60-ban a 20 az 3-szor van meg, 60-ban a 12 5-szer megvan, tehát tényleg többszörösei. Nézzük a 3-ast. Oldja meg az alábbi egyenletet a valós számok halmazán. Hát azt láthatjuk, hogy különböző hatványok szerepelnek itt. Ugye van olyan, hogy hatvány hatványozása, hatvány osztása egy másik hatvánnyal, szorzása. Itt sejthetjük, hogy hatványazonosságokat kell alkalmazni. Na nézzük. Hát először is érdemes a hatvány hatványozással elvégezni, ugye hatványt úgy hatványozunk, hogy összeszorozzuk a hatványkitevőket, tehát ez a 2 a másodikon és ez a harmadikon, ez úgy fog kinézni, hogy 2 és a kitevőben 2×3, azaz 2 a hatodikon lesz. Azaz 2×2 a hatodikon, az egész hozta 2 a negyedikennel, és egyenlő 2 az x-ediken. A következő, amit tehetünk számlálóban, azonos alapú hatványokat szorzunk. Amikor nincs kiírva egy számnak a hatványa, akkor mindig oda képzelhetjük, hogy az egy egyes, csak azt nem szokás ugye kiírni. Most jelölöm egy ilyen kis kék színnel. És hatványt úgy hatványozunk, pontosabban azonos alapú hatványokat úgy szorzunk, hogy összeadjuk a kitevőiket. Tehát 2 az 1 plusz hatodikon, azaz 2 a hetediken, per 2 a negyediken, egyenlő 2 az x-ediken.
Azonos alapú hatványokat úgy osztunk, hogy a számláló kitevőjéből kivonjuk a nevezőnek a kitevőjét. Azaz 2 a 7 mínusz negyedikem, ami pedig nem más, itt folytatom jobbra, mint 2 a harmadikon egyenlő 2 az x-edikem. És hát innentől már igazából túl sok teendőnk nincsen. Ugye látjuk, hogy azonosak az alapok, ezért elhagyhatóak, és meg is kapjuk, hogy x egyenlő 3. Újabb 2 pontot bezsebeltünk. Nézzük a következőt. Az alábbi táblázat egy kisbolt napi bevételeit mutatja az egyik héten hétfőtől péntekig 1000 forintban. Hány ezer forint volt ezen az 5 napon a bolt átlagos napi bevétele? Ugye ez egy statisztikai feladat, átlagot keresünk. Ugye az első sorban láthatóak a különböző napok, a második sorban pedig a bevételek 1000 forintban. Az átlagnak a képlete az megtalálható a függvénytáblában is, tehát onnan is lehet nyugodtan használni. Egyébként úgy néz ki, magát az átlagot egy x fölülvonással szokás jelölni. És hogyha megvannak külön-külön az adataink, és mindegyikből egy-egy darab van, és esetünkben ugye egy hétfői napi adatunk van, ezért mindössze annyi a dolgunk, hogy összeadjuk a különböző napi bevételeket, és elosztjuk annyival, ahány napon keresztül figyeltük, ugye ez 5 nap esetünkben. Tehát a napi átlagot úgy kapjuk meg, hogy 568, meg 465, meg 497, meg 488, meg 882 per 5 napi adat van, úgyhogy 5-tel fogjuk elosztani. Most ezt lehet egyébként beépítetten számológép segítségével is, az újabb típusúak, hogy a kicsit komolyabb számológépek tudják, de egyébként mire megtaláljuk benne a beállítást, szerintem annyi idő alatt, amíg ki is tudjuk számolni számológéppel is, már nem a beépített módjával, hanem egy sima osztással. Ugye arra kell figyelni, hogyha valakinek esetleg olyan számológépe van, ami nem tudja így tört formába kiírni, akkor a számlálót ezt mindenképp zárójelezni kell. Tehát nektek mondom, hogy úgy kell beírni, hogy az 568 elé teszünk egy nyitó zárójelet, és a 882 után teszünk egy zárót, és csak utána osztjuk el 5-tel. Hogyha valakinek tudja tört alakban kezelni, akkor természetesen nem kell zárójelezni. Aktiváljátok a tört alakot, és így, ahogy van, beírjátok. Mindjárt mondom is, hogy ez mennyi lesz. 168, meg 465, 497, meg 488, meg 882 per 5. Ha minden igaz, 580 000 forint. Az ábrán látható hegyes szögű háromszög 6 cm hosszú oldalával szemközti szög 60 fokos. Mekkora a háromszög 5 cm hosszú oldalával szemközti szög? Megoldását részletezze. Nézzük. Az ábra ugye megvan, itt most nem kell felvennünk. Ugye amit keresünk, az az 5 cm hosszú oldallal szemközti szög. Igazából akár el is jelölhetjük a csúcsokat, hogy könnyebb legyen hivatkozni. Én most itt a bal alsó sarokban indítok. A, B, C. És ugye általában úgy szoktuk a szögeket, a belső szögeket eljelölni, hogy alfa, béta, és ő pedig a gamma. De természetesen nem kötelező ezeket lekövetni. És akkor amit keresünk, ugye az a béta, ugye az 5 centis szöggel szemközt, ami van. Na most, amikor háromszöget látunk, akkor ha esetleg derékszögű, akkor elég szerencsénk van, ugyanis olyan esetekben szögfüggvényeket tök jól be tudjuk vetni, vagy akár a Pitagorasz tételt is.
Hát most látszólag ez nem egy derékszögű, úgyhogy itt ez nem igazán fog segíteni. Van viszont kettő olyan szögfüggvényünk, vagy tételünk pontosabban, ugye a színusztétel és a koszinusztétel, amik viszont alkalmazhatóak általános háromszögekben is. Ezeket mutatom is egyébként itt a négyjegyű függvénytáblában. Itt magamnak bejelölgettem a részeket, hogy hol vannak. Ez a trigonometriánál található. Itt belenagyítok. És itt vannak a színusztétel, illetve a koszinusztétel. Ugye a színusztétel az azt mondja ki, hogy ugye a háromszög oldalainak aránya megegyezik az oldalakkal szemközti szögek színuszainak arányával. Tehát, hogyha nézzük itt a példát, ugye, hogy A per B egyenlő színusz alfa per színusz béta, tehát ez az A oldal úgy aránylik a B oldalhoz, mint a velük szemben lévő szögeknek a színuszai egymáshoz. Tehát ezt olyankor tudjuk használni, hogyha ismerünk két oldalt, és az egyikkel szemközti szöget, és pont a másikkal szemközti szöget keresünk, vagy adott esetben ismerjük a két szöget, az egyikkel szemközti oldalt, és a másikkal szemköztit keressük. A koszinusz tétel ez egy kicsit más esetben alkalmazható, itt egyébként színusz tételt fogunk bevetni. Ugye, és amit elmondtam, pont ez a helyzet, hogy ismerjük ugye a 60 fokos szöggel szemközti oldalt, hogy az 6 centi, illetve ismerjük ugye a bétát keressük, a vele szemközti oldal hosszát, ami pedig 5 centi. Tehát erre a színusztételt tök jól fel lehet írni. Na nézzük. Ugye azt mondja ki, hogy az 5-ös úgy aránylik a másik oldalhoz, ugye a 6-hoz, mint ahogy a színusz, na és itt a sorrend az nagyon fontos, hogy először azt írjuk föl, amit a bal oldalon szintén a számlálóba írtunk, tehát az 5 centis oldallal szemközti szög az a béta, tehát színusz béta. Osztva, lentre pedig ugye a 6 cm-es oldallal szemközti szöget, az pedig a 60 fok volt. Tehát színusz 60. Az 5 hatodot ki is számolhatjuk egyébként, de azt is megtehetjük, hogy rögtön színusz 60-nal beszorozzuk mindkét oldalunkat, és akkor meg is kapjuk a színusz bétát, hogy az mennyi lesz. Hát hogy 5 hatodszor színusz 60, azt egyszerűen beütjük számológépbe, 5 hatodszor színusz 60, kerekítve 3 tizedes jegyre 0,722, ez a színusz béta. Na és úgy tudjuk visszafejteni, hogy akkor mennyi a béta értéke, hogy a számológépen aktiváljuk a színusznak a második sorát, egy ilyen színusz és felső indexben egy ilyen -1-essel szokta jelölni. Ezt általában a Shift gombbal lehet megtenni, tehát Shift, színusz, és utána beírjuk, hogy 0,722, vagy akár hivatkozhatjuk is általában az ANS gombbal a legutóbbi számolás eredményét. És eredményül a bétára 46,22 fokot kapunk. És ezt ide be is írjuk az eredménynek a helyére. Na, menjünk a következőre. Rajzoljon egy olyan 6 pontú gráfot, amelyben a csúcsok fokszáma 5, 4, 3, 2, 2, 2. Hát a gráfoknak a fölrajzolását azt érdemes úgy indítani, hogy először megkeressük a legnagyobb fokszámút, és azt bejelöljük. És utána haladunk a kisebb fokszámúak felé.
Mindig érdemes egyébként jelölgetni, hogy mi az, amikkel meg vagyunk. Ugyanis elképzelhető, hogy miközben rajzolunk, és fókuszálunk mondjuk 2 csúcsra, már közben az összekötögetések közepette már más csúcsoknak is meg tudjuk adni a fogszámát. Na nézzük. Ugye a legnagyobb fogszám az 5-ös, és mivel ugye 6 csúcsunk van, 6 pontunk, ezért ez azt jelenti, hogy az egyik csúcsot az összes többivel összekötjük. Mondjuk ez a bal felső legyen az első. Ugye amennyi a fogszáma, annyi élt indítunk belőle, vagy annyi él fut be. Nézőpont kérdése. Ez ugye 5, úgyhogy ez meg is van, ezt itt is akár kipipálhatjuk. Következő. Van egy olyan csúcsunk, aminek 4-es a fogszáma, azaz magyarul az egyik csúccsal nem fogjuk összekötni, ugye úgy lesz 4 a fogszáma. Hát legyen ez a tőle jobbra eső, mondjuk 1, 2, 3. És ugye figyelünk, hogy egy már alapból volt, mert ugye a bal felsővel már összekötöttük, tehát a 4-es fogszám az itt teljesült is. Na és azért érdemes figyelni, amiket eddig csináltunk, mert hogy ugye látszik, hogy keletkezett most jelenleg ugye 3 darab olyan csúcsunk, aminek 2-2-2 a fogszáma. Most mind a 3-at azért nem pipálhatjuk ki, hogy akkor megvan, mert akkor nem lesz jó a megoldásunk, mert ugye ebben az esetben ennek az utolsónak itt a bal szélén ugye 1 lesz a fogszáma, de ennek 3 kell, hogy legyen. Tehát 2-t kipipálhatunk, 2 darab 2-est, mondjuk 5 és 5, és hogyha ezt a 2-t összekötjük, akkor ennek az alsónak ugye 3 lesz a fogszáma, ennek pedig 2. És így el is készítettük ugye a feladatnak megfelelő gráfot. És újabb 2 pontot bezsebeltünk. Na nézzük a következőt. Hány köbcentiméter egy 3 cm sugarú félkömb térfogata? Ugye gömb, térfogatszámítás, nyugodtan lehet itt is alkalmazni a függvénytáblát, pont itt a trigonometria előtt van egyébként. És a gömbnek ugye most a emlékeim szerint a térfogatát keressük, ugye a térfogat az a V, 4-szer R köb ször pi per 3. Ezt is írhatjuk magunknak. 4-szer R köb ször pi per 3. Tehát úgy kapjuk meg ugye a térfogatát, hogy meg tudjuk határozni a gömbnek a sugarát, mert ugye az R az azt jelenti, minden más igazából adott. Ugye itt amire figyelni kell, hogy a gömbnek a sugarát vagy az átmérőjét adja meg, hogyha esetleg ugye az átmérőjét, akkor azt felezni kell, ugye az lesz a gömbnek a sugara. Itt szerencsére a sugár volt megadva, ugye 3 centi. Azaz itt rögtön tudjuk számítani a térfogatot. Ugye 4-szer 3 a harmadikon szor pi 3. Ezt akár így számológépbe be is üthetjük, vagy amúgy 3-mal akár lehet is egyszerűsíteni, de egyszerűbb, ha beütjük is számológépbe, hogy 4x3 a harmadikon szor pi per 3. Ez 2 tizedre kerekítve 113,1. Tehát, hogy 0,97 van utána, és ugye a 9-es miatt ezt már fölfele kell kerekíteni. Tehát 113,1 köbcenti, hiszen ugye centiben számoltunk, és térfogatot. Viszont ugye arra figyelünk, hogy félgömb,
Tehát magyarul ennek a térfogatnak csak a fele fog kelleni. Azaz felezzük 2-vel, vagy szorozzuk 1-2-del. Bármelyik teljesen helytálló. ...56,55 század köbcenti. Nézzük a 8-ast. Egy új építésű házban a megvehető 14 lakás ára millió forintban, ha nem bánjátok, most nem sorolom fel őket. Ábrázolja a sodrófa diagramon ezeket az adatokat. Újabb statisztika, de most. Főként ugye az ábrázolásra fektetjük a hangsúlyt, bár hozzá kell tenni, hogy ugye a sodrófa diagramhoz, vagy boxplot diagram, vagy dobozdiagram nevezzük bárhogy, azért néhány dolgot ki kell számolnunk. A függvénytáblában egész jó segítség van egyébként, ehhez mutatom is, hogy hol. Itt a statisztikai diagramokhoz, hogyha megyünk, ebben az új változatban ez a 72. oldaltól kezdődik, és maga a dobozdiagram az egy kicsit később van a 75. oldalon, és itt jelzi is nekünk egyébként, hogy hogy néz ki maga a dobozdiagram. Egyrészt kell neki a minimum érték, tehát a legkisebb, kell a legnagyobb, kell a Q1, Q2, Q3. A Q1 az az alsó kvartilis, a Q2 az tulajdonképpen a medián, vagy középső kvartilis, a Q3 pedig a felső kvartilis. Na nézzük, hogy ezeket hogyan lehet meghatározni. Ezzel látszik is, hogy ez a feladat már 4 pontot ér, tehát itt már mondhatjuk úgy, hogy kicsit jogosabb, hogy több minden számolást elvárnak. Na nézzük. Amit először mindenképp ellenőrzünk ilyen feladatoknál, hogy vajon növekvő sorrendben vannak-e az adataink, ugyanis ha nem, akkor először növekvőbe kell tenni. Itt, hogyha gyorsan átfutjuk, látható, hogy valóban növekvőben vannak, tehát a sorrend az teljesen rendben van. Ugye van egy legkisebb értékünk, ez az 50-es, ezt ide szélre ki is írom, hogy a minimum értékünk az az 50, a legnagyobb, a maximum az 145, megkeressük a mediánt először, azzal járunk a legjobban. Ugye a medián az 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 érték, amitől az értékeknek a fele kisebb, a fele pedig nagyobb. Vagy úgy is mondhatjuk, hogy a középső. Ugye páros számú adathalmaz esetén nincs középső érték, ilyen esetekben a két középsőnek a számtani átlaga adja a mediánt, tehát 14 esetében ugye megkeressük a hetedik értékünket, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tehát a hetedik és a 8. értéknek az átlaga fogja adni nekünk a mediánt. Ellenőrzésképpen azért mindenképp érdemes megnézni, hogy előtte is, meg utána is ugyanannyi érték maradt-e, hogy esetleg elszámoljuk egyel. Ugye 6 darab maradt előttük, 6 darab maradt utánuk, úgyhogy jó lesz. Azaz a mediánunk, ugye ennek a kettőnek az átlaga, azaz 70 meg 80 per 2, 75. Ezt ki is írom ide szélre is, hogy a medián az a 75. Az alsó kvartilis, az az alsó negyedelő pont. Ott az a dolgunk, hogy a medián alatti értékeknek is megkeressük a mediánját. Ugye esetünkben, mivel a mediánunk ugye a két középsőnek az átlaga volt, ezért azt jelenti, hogy a mediánt azt most nem kell kivennünk az adathalmazból, hiszen 75-ös ugye nem is volt benne. Azaz itt ketté osztjuk, ugye ide esik a medián, és ennek az első hétnek megkeressük az újabb mediánját, és ez lesz az alsó kvartilis.
Ugye mivel 7 értékünk van, ennek van közepe, méghozzá a negyedik érték lesz a közepe. Azaz az alsó kvartilisünk, amit Q1-jel szoktak általában jelölni, az lesz az 55. És a felső kvartilishoz ugyanezt fogjuk megtenni, csak a mediántól nagyobb értékeket nézzük. Ugye abból itt a kék vonaltól jobbra 7 darab értékünk van, és ennek is a közepét keressük meg, vagy ha ugye páros számú lenne, akkor a két középsőnek az átlagát. Ugye 7 elem esetében ez a negyedik lesz ismételten. Azaz ugye ez a 110, és ő lesz a Q3. Ezeket szépen fölvesszük, úgy van, hogy maga a doboz az a Q1-nél kezdődik, és a Q3-nál végződik. Úgyhogy felveszünk egy olyan dobozt, ami 55-nél indul. Ugye itt a beosztást már elkészítették, azzal nem kell dolgoznunk. Ugye megkeressük az 55-öt, pont ugye 50 és 60 között, ide húzunk egy kis vonalat. Itt van a doboz eleje. 110-nél a vége. Beletesszük a dobozba a mediánt, egy függőleges vonalként, ugye a mediánunk az a 75 volt. Kihúzunk két kis csápot, két kis antennát a szélén, egészen a minimumig, illetve a maximumig. Ugye a minimumunk az az 50 volt. Így. Illetve 145 volt a maximum. Ez ugye itt található. Itt ezzel be is jelölgetem, hogy ő volt itt az elején a minimum. Ő volt a Q1. Ő volt a mediánunk. Ő volt a Q3. És ő volt a maximum értékünk. Hát ezért a 4 pontért azért némileg kellett dolgozni. Na nézzük a következő 9-es feladatot. Az ábrán látható A, B, C, D, E, F szabályos hatszögben az A vektor, az a B-ből A-ba mutató vektor, a C vektor pedig a B-ből C-be mutató vektor. Fejezze ki A és C vektorok segítségével a C-ből az A-ba, illetve a B-ből az E-be mutató vektorokat. Hát az első lépésünk, hogyha esetleg nem lenne az ábrába fölvéve, akkor mindenképp bejelöljük az A, illetve B vektorok, A, illetve C vektorokat. Itt esetünkben szerencsére ezt meg is tették, úgyhogy ezzel nincs további teendő. Na és akkor nézzük, rajzoljuk be először a C-ből az A-ba mutató vektort. Legyen mondjuk ez zöld. Ugye a C pontból az A-ba mutat. Azaz így néz ki. Azok is görbület, ezt tekintsük, úgyhogy nincs ott. Ugye igazából 2 olyan művelet volt, vagy hát pontosabban 3 olyan művelet, amit ugye tudni kell. Ugye egyrészt lehet vektoroknak az összege, különbsége, illetve szorozhatjuk valamivel. Hogyha közös kezdőpontból indulnak, mint esetünkben ugye az A és C vektor ugye közös kezdőpontból a B-ből indul, olyan esetekben, hogyha a két végpont között halad egy vektor, akkor az a két vektornak a különbsége lesz. Viszont az nem mindegy, hogy A-ból C vagy C-ből A. A sorrend az mindig úgy néz ki, hogy ami felé mutat, abból vonjuk ki a másikat. Tehát esetünkben, mivel az A vektor végpontjába mutat, ezért az A vektorból vonjuk ki a C vektort. Azaz a C-ből A-ba mutató vektor, azaz A mínusz C. Másik vektor, amit keresünk, az a B-ből az E-be mutató vektor. Ugye mondjuk narancs. Ez a vektorunk lesz.
Hát itt azzal járunk a legjobban, hogyha az A, illetve C vektorokat kiegészítjük egy paralelogrammává. Ugye ez annyit tesz, hogy az A vektort azt így eltoljuk párhuzamosan úgy, hogy a C vektor végpontjából induljon. Tehát így. Illetve a C vektort ugyanígy eltoljuk úgy, hogy az A vektor végpontjából induljon, vele párhuzamos legyen. Nagyjából így. És úgy van, hogyha közös kezdőpontból indítjuk őket, és a közös kezdőpontból a paralelogrammának a szemközti csúcsába mutat a vektorunk, kicsit egyszerűbben, ez a vektorunk, ez a B pontból a hatszög középpontjába mutató vektor, ez az A plusz C vektor. És hát láthatjuk, hogy ez az A plusz C vektor hossza, ez pont a fele a B-ből az E-be mutató vektornak, azaz annyi a dolgunk, hogy megduplázzuk. Azaz a B-ből az E-be mutató vektor az úgy fog kinézni, hogy 2-ször A plusz C. És ezzel így meg is vagyunk. Nézzük a 10-es feladatot. Írja fel annak a 0-1 ponton átmenő egyenesnek az egyenletét, amely párhuzamos az y egyenlő 2x plusz 4 egyenletű egyenessel. 2 pontot ér a feladat, ugye van egy kis négyzetrács is előttünk, akár rajzolgathatunk is. Na nézzük. Felveszünk egy x-tengelyt, illetve egy y-tengelyt. Ugye azt láthatjuk, hogy ez egyenes, ugye meg is adja, illetve a felírásából is tudhatjuk, hogy van benne egy x-es tag, plusz van egy plusz 4-es. A kettes tagunk, itt az x előtt, ez ennek az egyenesnek a meredeksége. A plusz 4, az pedig azt mutatja meg nekünk, hogy az y-tengelyt hol metszi ez az egyenes. Úgyhogy készíthetünk egy ábrát is hozzá. Ugye nagyon mínuszban nem megyünk le, ugye mind a kettő szám pozitív. Ugye a pozitív meredekség az azt jelenti, hogy felfele fog menni a függvényünk, illetve a plusz 4 pedig, hogy 4-nél metszi az y-tengelyt, úgyhogy hát egy pici negatívot azért hagyok itt az elején. X tengely a vízszintes, y a függőleges, és ez úgy néz ki, hogy a plusz 4-nél metszi az y-t, hát itt igazából egy egység, egy négyzetrács az bőven jó nekünk, úgyhogy 1, 2, 1, 2, és akkor azzal indítunk, hogy először a plusz 4-nél metszi az y-tengelyt. De felveszek egy pontot, az ugye itt van, ez a 4-es. És ez a 2x, ugye 2 mint meredekség az úgy értelmezendő, hogyha jobbra kilépünk egy egységet innen a 4-ből, akkor mivel pozitív, ezért felfele kell lépni méghozzá 2-t. Mindenki jobban jár, hogyha nem szabad kézzel rajzolom be ezt az egyenesünket, hanem inkább segítségül hívom ezt a kis beépített egyenest. Így néz ki ez az egyenesünk. És amit keresünk, az ezzel párhuzamos, tehát ugyanilyen meredekségű, de viszont a 0-1 ponton átmegy. Ugye a 0-1 pont az úgy értelmezendő, aminek az első koordinátája 0, tehát az x-tengely mentén nem lépünk úgymond sehova, maradunk itt, fölfele viszont egyet. És ugyanilyen meredek legyen, tehát hogyha egyet lépünk jobbra,
akkor 2-t föl. Tehát ennek az egyenesnek keressük az egyenletét. Aránylag egyszerűen meg tudjuk egyébként tenni. Szerencsénk van, mivel pont azt a pontot adta meg nekünk, ahol metszi az y-tengelyt, ugye egyben. Tehát az egyenes, amit keresünk, az úgy néz ki, hogy y egyenlő, ugye mivel párhuzamos vele ugyanaz a meredeksége, azaz 2x, csak most nem 4-nél, hanem ugye 1-nél metszi az y-tengelyt. Tehát az egyenes, amit kerestünk, az az y egyenlő 2x plusz 1. Olyan esetekben, hogyha nem magát a tengelymetszetet, kifejezetten az y tengelymetszetet adta volna meg, akkor picit másképpen kellene számolni, de fokozatosan fogok majd föltölteni korábbi érettségiket is, úgyhogy lesz majd olyan feladat is, hogy olyat megnézünk. Nézzük a következőt. 11-es. Egy mértani sorozat második tagja 24, harmadik tagja 36. Határozza meg a sorozat első 6 tagjának összegét. Na nézzük. Először is beazonosítjuk, nagyon fontos, hogy mértani vagy számtani. Esetünkben ugye mértani sorozatról beszélünk. Ez ugye az összefüggések miatt nagyon lényeges. Tudjuk, hogy a második tagja, amit az A2-vel tudunk jelölni, az a 24. Tudjuk, hogy a harmadik tagja, amit A3-mal szoktak jelölni, az a 36. És amit keresünk, az az első 6 tagjának az összege. Az ugye azt jelenti, hogy az A1, meg az A2, meg az A3, meg az A4, meg az A5, meg az A6-nak az összege, amit röviden úgy szoktak egyébként jelölni, hogy nagy S és egy 6-os. Ugye a mértani sorozatnál kvócienst keresünk, vagy hányadost más néven. És a kvócienst azt mindig úgy kapjuk meg, hogy a sorozatnak a soron következő n plusz 1. tagját leosztjuk az előtte lévő n-edik taggal. Ez természetesen csak olyan esetekben vethető be, hogyha rögtön egymás utáni tagokat adnak meg, itt most szerencsénk volt. Ugye a soron következő, az A3. tagunk, ugye az a 36 volt, az előtte lévő az a 24, tehát hogyha a 36-ot elosztjuk a 24-jel, akkor meg is kapjuk, hogy a 36 az hányszorosa a 24-nek. 36 per 24 az 1,5. Tehát magyarul ez azt jelenti, hogy a soron következő tag az mindig a másfélszerese az előtte lévő tagnak. És akkor az S6-ot fogjuk keresni. Ehhez van képletünk a függvénytáblázatban, tehát ezt nem kell fejből tudnunk. Ez a képlet úgy néz ki olyan esetekben, hogyha a Q értéke az nem 1, hogy A1 szer, Q az n-ediken mínusz 1 per Q mínusz 1. Ebből az összefüggésből a Q-t ismerjük, ugye 1,5, az A1-et viszont nem. Tehát még mielőtt ezt a képletet tudjuk alkalmazni, előtte még az A1-et ki kell derítenünk. Na most, mivel a második tagunkat tudjuk, ugye az első tagból úgy kapnánk meg ugye a másodikat, hogy beszorozzuk Q-val. És ezt, hogyha átrendezzük ugye A
1-re, akkor az azt jelenti, hogy az A1-et úgy kapjuk meg, hogyha az A2-t elosztjuk a Q-val. Azaz az A1-ünk az az lesz, hogy a második tagot, a 24-et leosztjuk az 1,5-tel. Tehát magyarul visszafejtjük, hogy minek volt a másfélszerese a 24. Mi az, amit 1,5-tel szorozva 24-et kapunk? Ez pedig a 16. És így, hogy megvan az első tagunk, most már ki tudjuk számolni akkor az első 6 tagnak az összegét. Ugye A1, tehát 16-szor Q, az az 1,5, az n-ediken, ugye mivel az első 6 tag összegét keressük, ezért a hatodikon ráemeljük, -1, osztva Q-1, azaz 1,5-ből 1. Ezt pedig számológépbe beütjük. Ugye megint csak arra kell figyelni, hogyha valakinek olyan számológépe van, ami nem tud így tört formában beírni egymás alá, akkor nagyon lényeges, hogy mind a számlálót, mind a nevezőt külön-külön zárójelezni kell. Az 332,5. Tehát ennyi lesz az első 6 tagnak az összege. És akkor jöjjön az utolsó 12-es. Mondjuk úgy, hogy sejthető volt, hogy vagy kombinatorika, vagy valószínűség, mert általában a 12-es az ez szokott lenni. Persze nem mindig. Na nézzük. Egy piros és egy kék színű szabályos dobókockával egyszerre dobunk. Mennyi a valószínűsége annak, hogy az egyik kockával hatost, a másikkal pedig páratlan számot dobunk? Megoldását részletezze. Na nézzük. Valószínűséget keresünk. Valószínűséget pedig alapesetben úgy tudunk megkapni, hogy a kedvező esetek számát elosztjuk az összes eset számával. Ugye az összes eset száma az az egyszerűbb általában, amit meg lehet határozni. Az ugye úgy néz ki, hogy a piros kockával 6 féle számot dobhatunk, kékkel szintén 6 félét. Ezt a kettőt összeszorozzuk, hiszen ugye mind a kettőt eldobjuk. 6x6 az 36. Tehát 36 féle különböző dobás kombinációt kaphatunk. Kedvező esetnek viszont az számít, amikor az egyik kockával hatosat dobunk, a másikkal pedig páratlan számot. Na most az nagyon fontos, hogy itt nem mondta ki, hogy melyik az a kocka, amivel hatos dobunk, tehát itt külön esetleg kell kezelni azt, hogyha a pirossal dobunk hatost, vagy ha a kékkel dobunk hatost, ez nagyon lényeges. Ha kimondta volna, hogy a piros kockával hatost, a kékkel pedig mondjuk páratlant, az megint egy más eset lett volna. Na nézzük. De akkor tekintsük először azt kedvezőnek, hogy a pirossal dobunk hatost. Ugye ilyen esetben az azt jelenti, hogy akkor a másik kockával, a kékkel, ugye páratlan számot dobunk, azaz ugye 1-est, 3-ast vagy 5-öst, ez háromféle különböző esetet jelent. Azaz magyarul, mivel ugye a pirossal csak 6-os dobhatunk, az ugye egyféle eset, és 1x3 az 3. Hiszen ugye lehet az, hogy a pirossal 6-ost és a kékkel 1-est, az egy eset, pirossal 6-ost, kékkel 3-ast, ez még egy eset, vagy pirossal 6-ost, kékkel 5-öst, ez még egy eset. Tehát ez a 3 különböző eset. Vagy ugye a másik lehetőség, hogy a kékkel dobunk 6-ost,
és a pirossal dobjuk ugye az 1-et, 3-at vagy 5-öt. Ez ugye megint csak háromféle kombináció ugyanazzal a logikával, mint előzőleg. És ezt a kettőt viszont már nem összeszorozzuk, hanem összeadjuk, mert ezek már külön-külön esetek, és nem pedig együtt következnek be. Azaz a kedvező esetek száma az a 6 lesz, és a keresett valószínűség ez alapján általában kis p-vel jelölik. Ugye kedvező per összes, azaz 6 per 36. Itt akár 6-tal lehet egyébként egyszerűsíteni. Az 1/6, ami pedig kerekítve, mondjuk 4 tizedes jegyre, az 1667 tízezred, tehát nagyjából 17% ennek a valószínűsége. Ha azt látod, az azt jelenti, hogy végignézted a videót, és büszke vagyok rád. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kövess be a YouTube-on, illetve rövidebb tartalmakat pedig TikTokon is közzéteszek a Mádi Matek nevű csatornán. Ha esetleg kérdésed lenne vagy témajavaslatod, akkor pedig hagyj nekem egy kommentet. Ha ne talántán érdekelne téged felkészítés, akár egyéni, akár csoportos formában, akkor pedig látogass el a www.madimatek.hu oldalra a további infókért. Sikeres felkészülést kívánok neked, és legyen szép napod! Szia!